Jelenleg is zajlik a Sea of Thieves 7. évfordulós ünnepi eventje, melyről bővebb információt ebben a videóban találsz. Az event időtartam alatt kaptunk bizonyos célokat, amit ha a közösség egésze elér, akkor a jutalmat mindenki megkapja, aki az ünnepi esemény időtartam alatt, tehát március 14 és 24-e között belép a játékba. Tehát akkor is megkapod a jutalmakat, ha nem veszed ki részed a célok elérésében. Viszont van egy másik jutalom is, amit bizony neked kell megszerezned. Sziasztok, én Tomi vagyok, és ebben a videóban tortavadászatra indulunk. Az évfordulós event alkalmával a fejlesztők elrejtettek 7 darab tortát a játék 7 különböző szigetén. Ezeket fogjuk most összegyűjteni. A szigetek, melyeket meg fogunk látogatni, a következők. Igazából a sorrend mindegy, viszont mi megpróbáljuk azt a leggyorsabban teljesíteni. Ehhez pedig a kezdő outpostunk érdemes, ha a Sanctuary Outpost lesz. És még egy fontos dolog, mindenképpen High Seas módban legyél, ugyanis Safer Seas játékmódban nem aktívak az ilyen eventek. Ha esetleg nem oda spawnoltál, se csüggedj, ugyanis a játékban megtalálható tótélek használhatóak gyors utazásra térképünkön. Válasszuk is ki a Wide Rose történetet, és mindenképpen figyeljünk arra oda, hogy merülést válasszunk, így nagyon hamar az Outpost közelében bukkanunk fel habok közül. Ha megérkeztünk, leszavazhatjuk a tótélt, arra ugyanis már nem lesz szükségünk. Az első tortánkat pedig a kocsmában, a kis zenélő doboz mellett találjuk. Következő szigetünk pedig Lone Cove lesz, induljunk is útnak, viszont mielőtt ezt megtesszük, érdemes a szigonypuskát magunkkal vinnünk, mely jelentősen meg fogja könnyíteni a dolgunkat. A Lone Cove szigeten található tortát talán a legnehezebb megszerezni, ezért is van szükségünk a Harpungánra. Nagyjából a sziget közepén található nagy sziklát keressük, majd pedig ezt a kis építményt, melyre könnyen felugorhatunk, a kis tortát pedig a nagy sziklára szigonyozva magunkat tudjuk megszerezni. A következő 2 torta megszerzéséhez ismét merülni fogunk egy outposthoz, mégpedig a Revenge of the Morningstar tótél használatával. Ha esetleg itt zárva van az opció, kezdj el hajózni kelet felé, és néhány percen belül biztosan lejár a 10 perces cooldown. Ha sikeresen megérkeztünk, hajózhatunk is tovább keletre, Sunken Grove sziget felé, és persze ne felejtsük el ismét leszavazni a könyvet. A tortát pedig Sunken Grove szigeten, annak közepén találjuk meg, egészen pontosan itt. Következő szigetünk Crooked Moss lesz, ez egész közel van Sunken Grovehoz, szóval csak hajózzunk oda. Annak pedig déli részén érdemes lehorgonyozni, és a következő tortát pedig ennek a sziklának a tetején találjuk. Összegyűjtéséhez pedig szintén érdemes Grapplingant használni, így néhány próbálkozás után biztosan sikerrel járunk. A Devil's Roar lesz következő állomásunk, azon belül Fetcher's Rest, hajózhatunk is oda. Ezt a tortát pedig a legegyszerűbben úgy találjuk meg, ha megkeressük ezt a dokkot, és követjük ezt az útvonalat. Ha mindent jól csináltunk, már csak 2 tortát kell begyűjtenünk. Ehhez pedig ismét egy tótért fogunk használni, ezúttal a The Legendary Storytellert válasszuk, mellyel Ancient Spire Outpost közelében bukkanunk fel, és kormányozhatjuk is hajónkat délnek Devil's Reach sziget felé. Horgonyozunk le annak északi oldalán, és kövessük a következő útvonalat. Egy szülinapi torta maradt már csak hátra, melyet nem máshol találunk meg, mint Thieves Haven szigeten. Le is horgonyozhatunk annak közepén, és igazából mindegy, hogyan jutunk el a sziget tetejére, de érdemes ezeket a lifteket használni. Az utolsó tortánkat pedig a középső nagy szobor tetején találjuk meg. Ha mindent jól csináltunk, a játék fel is hívja figyelmünket arra, hogy kaptunk egy új title-t, ami nem más, mint a Seeker of Sweet Treats. Viszont kaphatunk még egy címet, ha ellátogatunk erre a weboldalra, link a videó leírásában, és beírjuk ezt a kódot. Ez pedig a Seeker of Secret Sweet Treats lesz. Ezt persze csak azután tudjuk megtenni, ha már megszereztük a tortákat. Ezt a kódot pedig úgy kaptuk meg, hogy a tortáknál talált minden egyes szöveg tartalmazott egy számot, azokat összeillesztvén pedig meg is kaptuk azt. Kösz szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz el egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha nem akarsz lemaradni a legújabb kalózkalandokról, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy első között értesülj, ha új videó van a horizonton. És még mindig találkozunk a tengeren, kalózok.